Következő. Szia, hogy hívnak? Rigó Miklós vagyok, jó napot! És mivel szeretnél foglalkozni, miért jöttél ide hozzánk? Hát én be szeretném mutatni egy igen ismert dalt önöknek, hogy meglássák, milyen tehetséges is vagyok. Rendben. Dalcím. 8 óra munka. Kezdjed. A munkának vége, kijössz a gyárból, egy boskától erős vagy, és